száradjatok őszi a arcotok csúfá fonyarodjon, változzon rikácsolósá, károgjon a hangotok, mint a pusztázó varjaké, ólak malacaihoz, disznaihoz koszolódjatok, nehezüljön hátatokra púp, mázsás súly, Úristen, csak itt ne hagyjatok, pocsolják a gödrökbe, Inkább gyűjjön hájok szemetekre. Sötétüljön fogatlanná, beomló barlangá szátok. Csak éljetek, akár sántán vakon, ha nem is tudjátok miből, ha csak levesen is, tegnapi maradékon. Nem a ti szégyenetek, a szűkösség hideg konyháit, amit nincs elég tüzelő kifűteni, a nyugdíj szorongó filléreit, amiből az alig életre alig telik a szegénység fintorító szagát, gönceit, neti, azok röstejék, akikre tartozik, ha csak egy hónapig, napig, addig is bírjátok ki, a fújó szelek, e földi sárkányok, el ne vigyenek, zárjatok előlük ajtót, ablakot, kéményetek füstölögjön fekete szomorúságtól, akkor is vigyázzatok, őrizkedjetek a haláltól, önállótlanná silányított fiaknak, akikre erőtök, véretek is ráment, még ti segítsetek, elakadó sorsunkat nem tudnánk kimenteni a bajból, hozzátok máig nem nőttünk fel. Nem biztatunk már meleg pihenésre, hogy dolgotokat, mint a madarakat elhessegessétek. Négy kézláb, orra bukva is hajtsátok a munkát, legalább az éltetné még bennetek a lelket, gondból, nagy szorultságunkból, hová, kihez fordulhatnánk, ha hozzátok nem, ó, ha ti már nem lennétek.